Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a Jägendorfer Collection ÖBB2068-as sorozatú suttogó Bece nevű dízeltolató mozdonyának H0 építési nagyságú modelljét mutatom be nektek röviden. A négy tengelyes 820 kW teljesítményű, 100 km per óra maximális sebességű tolató mozdony típust a Jenbacher fejlesztette ki és építette az ÖBB megrendelésére. Az első öt mozdonyt 1989-90-ben szállította le a gyártó, majd további 55 mozdony készült 1992 és 1994 között. A mozdony a suttogó Bece névre hallgat, amit a motor rendkívül halk járása miatt kapott a vasutasoktól. A mozdony típusnak van hazai vonatkozása, ugyanis a Rail Cargo Group ilyen mozdonyokkal is végez néhány éve kiszolgálást hazánkban. A járművek elsősorban állomási tolatószolgálatot látnak el, de rövidebb tolatós tehervonatok élén is találkozhatunk velük. A dobozból kivéve egy nagyon masszív járművet foghatunk kézbe, ami nem véletlen, hiszen itt egy teljesen fém mozdonyszekrénnyel és alvázzal készült modellel van dolgunk. A jármű főbb méretei és arányai megfelelőek, a gyártó jól leképezte a mozdonyt. Nézzük most meg kicsit közelebbről a részleteket is. A vezetőfülke teteje viszonylag letisztult, itt egy kipufogót és a korszakra jellemző négy antennát találunk. A géptér tetején szépen kidolgozott panelvonalakat láthatunk, a hűtőventilátor rácsa fotomaratott, áttört elem, alatta a ventilátor külön alkatrész. A géptér tetején a gyártó külön elemként megjelenítette az emelőszemeket is, amik itt fémből készültek. A mozdony gépterének oldalán szépen kidolgozott géptérajtókat találunk, felettük kapaszkodókkal, amik anyagukban színezett elemek, kellőképpen vékonyak és rugalmasak, ez egyben előny, mert szépen néz ki, egyben hátrány is, mert a vékonyságuk okán nagyon érzékenyek, könnyen hajlanak. A mozdony homlokfalán szépen kidolgozta a gyártó a lámpákat és a környéküket, valamint itt is rendkívül filigrán kapaszkodók kerültek felhelyezésre, amik ahogy oldalt itt is anyagukban színezett, rugalmas műanyagból készültek, ami miatt hasonlóan óvatosan kell velük bánni, mind az oldalsókkal. A mozdony vezetőfülkéje is részletesen kidolgozott, az ablakok víztiszták, az ablakkeretek vékonyak, bent a vezetőfülke részletesen kidolgozott és festett. Az ablaktörlők külön alkatrészek, amik gyárilag fel vannak szerelve. A fülkeajtó melletti kapaszkodók szintén külön műanyag elemek. A mozdony főkerete is fémből készült, a sarokfellépők szépen kidolgozottak, maguk a lépcsők áttört fotomaratott alkatrészek. A vezetőfülke lépcsői külön elemek, amik részben a főkeretre, részben a forgóvázra vannak szerelve, és maguk a lépcsők itt is fotomaratott áttört elemek. Középen a gázolajtartály és környéke kidolgozott. A mozdony mellgerendáján alapból a csonkolt csavarkapocs található, teljes elemet sajnos nem kapunk a mozdonyhoz, viszont a kiegészítő zacskóban vannak teli féktömlők és egy-egy automata kapcsolókészülék imitáció, amit igény szerint fel tudunk szerelni. A mozdony pályakotrója áttört, és a kapcsolófészek mindkét oldalt fel van szerelve. Teli pályakotró komplette ugyan nem jár a géphez, de a csomagban találunk kettő darab kis elemet, amit a kapcsolófészekre ráilleszthetünk, így telivé lehet alakítani a pályakotrót. A forgóvázak finom rajzolatú részletes maszkokkal lettek ellátva, amikre minden kis apróság felszerelésre került. Maguk a forgóváz maszkok viszont anyagukban színezett műanyagból készültek. Ami még külön érdekesség, az a mozdony alja, ahol a gyártó törekedett a legjobban leképezni ezt a nem látható részét a gépnek. A forgóvázak alsó kialakítása is próbálja imitálni az eredetit, itt is jól láthatóak a hajtómű főbb elemei. Középen a gázolajtartályok között a hajtómű imitációja található egy-egy kardáncsonkkal. A modell festése szépen sikerült, jól eltaláltak a színek, egyenletes selyemfényű a festés, élesek a maszkolási határok. Egyedül az anyagában színezett kapaszkodók és a forgóvázmaszk ütnek el egy picit felületileg a kasznitól. A feliratozás 6. korszaknak megfelelő, a minősége pedig első osztályú, még a legkisebb feliratok és piktogramok is felkerültek a mozdonyra, ezek élesek, jól olvashatóak. A mozdony funkciói tekintetében rendelkezik menetirány szerinti világítással, kapcsolható zárfényekkel, fülkevilágítással és műszerfalvilágítással. A mozdony kaszniát 4 csavar kicsavarása után tudjuk leemelni, bent egy Plux 22-es dekóder foglalat, a szerelt elektronikai panel,
alatta a lendítőkerékkel ellátott motor található. A digitális hangos verzióban természetesen megtalálható még a hangszóró is, illetve kondenzátor a kisebb áramkimaradások áthidalására. A mozdony meghajtása a szokásos középmotoros konstrukció, ami a kardánokkal közvetíti a hajtást a forgóvázakhoz. Mind a négy tengely hajtott, egy-egy tengely egy oldalt tapadó gyűrűvel van ellátva. A gyártó a mozdony mellé két tapadógyűrű nélküli kerékpárt is mellékel, így akinek síkterepasztala van és nem szükséges a tapadógyűrűk nyújtotta plusz adhézió, az kicserélheti a kerekeket ezekre. A mozdony futása szép, egyenletes. A lassú menete megfelelő. Még a legkisebb sebességen is simán, rángatás nélkül fut. A kerekek centrikusak, imbolygásnak, szitálásnak nem láttam nyomát. A vonóerő megfelelő. 7 kerékáramszedő személykocsival biztosan fel tudott jönni a mozdony a 3%-os emelkedőn, a vonó ereje még a legkisebb sebességen is elegendő a kocsik húzására. A mozdony nem rendelkezik közelkapcsoló kinematikával. A kapcsoló szerkezet fészke egy kis csap mentén forog el, és fixen az alvászhoz van rögzítve. A mozdony ennek ellenére használható mindenféle rövid kapcsolóval, azonban az ütközők között a kinematika hiánya miatt egyenesben rés lesz. Szerencsére a kapcsolószerkezet kialakítása olyan, hogy mind húzott, mind tolt üzemmódban biztosan eltartja a hosszabb személykocsikat is, így probléma nélkül használható még 420 mm körüli ívsugarakon is. A nálam járt mozdony gyári hangos verzió. A hanganyag minősége megfelelő, a kisebb méret és a fémkaszt miatt azonban némileg halkabb és kevesebb a mélyebb hang, mint más mozdonyoknál. A hanganyag logikája megfelelő. Igazodik a gép aktuális üzemállapotához. Most pedig hallgassuk meg a terepasztalon is a mozdonyt üzem közben. A digitális hangos mozdonyára jelenleg 150 ezer forint körül van, míg az analóg verzióért 100 ezer forint környéki összeget kérnek a videó készítésének pillanatában. Cserébe egy jól használható, szépen kidolgozott járművet kapunk. A mozdony alapvető összeszerelési minősége szerintem megfelelő, azonban a korlátoknál mind a felszerelés, mind az anyagválasztás szerint úgy vélem lenne még hova fejlődni a gyártónak, emellett esetleg egy jobb kialakítású hangvödörrel teltebb, mélyebb hangzást is el lehetne érni. A mozdony ebben a 6. korszakos ÖBB festésben elsősorban állomási tolatószolgálatot, illetve rövidebb tehervonatok továbbítását láthatja el korszakbeli teherkocsikkal a terepasztalunkon. A bemutatott pályaszám tudomásom szerint nem hazánkba bejárós, de akinek belefér a pályaszámot érintő kompromisszum, akár hazai témájú terepasztalon is bevetheti ezt a gépet, hiszen egy jó ideje ilyen mozdonyokkal is végez kiszolgálást nálunk
a Real Cargo Group. Aki olyan mozdonyt szeretne, ami ténylegesen pályaszám szerint hazánkban is jár, annak viszont lehet, hogy érdemes egy kicsit várnia, hiszen a gyártó idei újdonságai között szerepel a 409002-es pályaszámú Real Cargo Carrier-es suttogó, ez várhatóan hamarosan meg fog jelenni. A videóban bemutatott jármű nem saját tulajdonú, a bemutató idejére kaptam kölcsön. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!